Sziasztok srácok, és üdvözlök mindenkit ebben a bontogatós videóban, amiben nem másról fogok beszélni, mint a görkorcsolyáról, amit nemrég rendeltem meg, és meg is érkezett, szóval arra gondoltam, hogy megmutatom nektek az egész folyamatot, ahogyan kibontom, mert amúgy imádom az ilyen unboxing videókat. Meg is mutatom először, hogy mekkora csomag érkezett, egy kicsit az ilyen nehezebb nyilván, mert görkorcsolyáról van szó. Ez a csomag jött, hát eléggé nagy, az a nagy helyzet, viszont ezt most ki fogom bontani. Igazából én utoljára szerintem, nem is tudom, 10 éve, ha görkorcsolyáztam? Vagy még több is. Szóval nekem van otthon egy görkorcsolyám, de annak a mérete már nem megfelelő. Korábban voltam egyébként a Decathlonban, és ott felpróbáltam egy 38-as méretet, hogy biztosra menjek, viszont nem onnan rendeltem meg, mert ott semmelyik se tetszett, meg valahogy így nem voltam megelégedve a kínálattal, hanem egy ilyen speckó görkoris oldalról. Be is készítettem a snitzert. Itt egyébként nincsen nagyon bonyolult csomagolás, annyi van, hogy le vannak ragasztva ugye a szélek, és benne van a görkorcsolya. Áj, nem tudom kinyitni, de béna vagyok. Na, azért. Amúgy ebből nem is látok semmit, hogy én itt bontogatom. Itt a tetején. Ó, ez az. Erről van szó. Nagyon jó. Látom a kerekét. Csodás. És szerintem amúgy... Jaj, rossz irányba nyitottam, vagy zártam a snitzert. Azt a mindenét. Na. Így kell kinyitni. Aha. És akkor, na várjatok. Most itt mi a baj? Ja! Na jó, akkor mindjárt megmutatom. Szóval, van itt egy ilyen kisebb leírás, amiben van angolul, németül, franciául, spanyolul, olaszul, portugálul, stb. De magyarul nincsen. Hát se baj. És 2020 7. hóban gyártották egyébként. Látjátok? Ja, látjátok. Remélem semmilyen, nem tudom milyen számot nem mutattam meg. Minden ábra benne van, mit hogy kell csinálni, mozogni benne, stb. Tök király. Na, ezt majd el fogom olvasni mindenképpen. És van még benne egy ilyen csavarkészlet, vagy hát pontosabban 2. Úristen, mi is ennek a neve? Az összes ikás bútorban, vagy bútorhoz ezt lehet kapni. Na mindegy, ez a kulcs, amivel ezeket a csavarokat a helyére lehet tenni, és hát itt vannak a görkorcsolyák. Milyen pince szaga van amúgy ennek a görkorcsolyának, na mindegy. Ilyen zacskóban van benne, és itt van a csodálatos görkorcsolya. Úristen, ezt se hiszem! Jobban látjátok. Azt hiszem, olyan boldog vagyok, de szerintem ez egy ilyen dohos picébe hogy nem tudom, de... Aha, most már érzem az új szagot, vagy új illatot, attól függ, és úristen, de jól nézel ki, drága görkorcsolyám. Nyugi, megvan a másik is, csak gondoltam elég egyet megmutatni. Csak hogy lássátok, megmutatom azért. Szevasz, Macsek, ő is te jött. Na mi van? Tudod mit? Megfoglak, hogyha már állandóan itt vagy, akkor megfoglak és megmutatlak. Jaj, itt van ő. Mindig bejön, mikor videózok, és elkezd nyávogni. Hát az zacskókra meg a dobozra jött. Hát persze, hogy arra jöttél, mire másra. Na szóval, amit erről a görkorcsolyáról tudni kell, az az, hogy ez egy fitness görkorcsolya, és gumikerekei vannak, illetve nagyon cuki lila színe. Igazából alapvetően rózsaszínt szerettem volna, de amikor ezt megláttam, akkor teljes mértékben beleszerettem. Fűzős alapvetően, illetve van egy ilyen felső zárja is, olyan igazából, mint egy sícipő vagy egy jégkorcsolya, és itt hátul ugye ez segít abban, hogy majd felhúzzam a lábamra, és maga a márka az pedig ugye a Play Life, itt láthatjátok, meg hát természetesen itt is, oké. Itt ugye ezt a csatot tudjuk használni ahhoz, hogy a méretet rendesen beállítsuk, ezzel pedig lezárjuk. Na, és akkor 2 csat van, bocsánat, nem is egy, hanem 2, és ez, hogy ez nem is csat. Ez nem is tépőzár. Ez nem is tépőzár. Azt hittem, hogy ez is tépőzár, de nem, ez is csat. Jól van, Gyöngyi. Mennyire nézted meg, hogy mit rendeltél? Belül pedig mindjárt megmutatom nektek. Úristen, nagyon cuki. És a fűzője rózsaszín, hát hogy lehet valami ennyire jól kinéző? Ezt figyeljétek. Nézzétek meg, milyen gyönyörű. Itt a hajam. Ez még ide volt nőve. Na jó, a legfontosabb dolog az pedig nem más, mint a méretnek a megnézése, illetve itt belül láthatjátok, ami minden más cipőn is ott van, hogy milyen méret, miből van, az a cipőnek az egyes szakaszai miből állnak össze, stb. Na jó, hát akkor ezt felpróbálom. Azért van súlya. Na várjatok. Így.
csak így meg tudom mutatni, hogy tökéletes. A méret az tökéletes, azt kell, hogy mondjam, és alig várom, hogy meg tudjam nektek mutatni rendesen. Illetve ugye itt van a fék. Szóval, hogyha esetleg túl gyorsan mennék, akkor fékezni is tudok. Úristen, de hát ez egyszerűen csodálatosan néz ki. Hogyha több hely lenne a lakásba, akkor még meg is tudnám nektek mutatni. De most nem tudom. Elmondok még pár információt, ami alapján én egyébként kiválasztottam ezt a görkorcsolyát. Ugye nekem az volt a szempont, hogy mindenképpen kezdő görkorcsolya legyen, de egy olyan kategóriába essen, ami majd a kezdő és a haladó közé fog, hogy mondjam, haladni, hogyha majd nyilván egyre többet és többet fogom használni a görkorcsolyát, és nyilván nem szeretnék azért ilyen rövid időn belül váltani. Mármint rövid időn belül szerintem azért vissza fogok arra a szintre térni, amilyen szinten régen voltam, szóval, hogy tudtam ilyen alap és középszinten görkorcsolyázni, mondhatni. Szóval az egyik szempont az volt, hogy hogyan nézzen ki. Mindenképpen szerettem volna ugye valamilyen lilás, illetve rózsaszínes árnyalatot választani, és hát ezért eléggé szűkült a kör, ugyanis ebben a színben szerintem azért jóval kevesebb olyan egysoros görkorcsolya van, ami az én kívánalmaimnak, követelményeimnek megfelel. Aztán ugye jött gyakoriság, hogy mikor szeretném, illetve milyen rendszerességgel szeretném majd használni. Hát én ugye a rendszerességet választottam ki, ugyanis szeretném azért hetente többször használni. Ugye korábban már említettem, hogy ez lenne az új sportom, szóval mindenképpen a hét mondjuk nem tudom 3 napján, 4 napján azért nagyon jó lenne, hogyha tudnék vele gurulni, főleg, hogy most ugye jön a jó idő, tehát egy szó mint 100 sportolásra szerettem volna használni. És ugye jött maga a kategória, hogy fitness görkorcsolya legyen, vagy igazából nem is tudom milyen további görkorcsolyák vannak, mindjárt megnézem. Van fitness görkorcsolya, van kétsoros görkorcsolya, van 3 kerekű görkorcsolya, van freeskate, agresszív, gyorsasági, görhoki, terepgörkorcsolya, szóval minden van, de én ugye a fitness-t választottam ki, mert hogy korábban is fitness görkorcsolyám volt, mint kiderült, és utána jött maga a méret, ami ugye hát megváltozott, és ezért is kellett ugye külön elmennem, még amikor még nem jöttek be ugye a korlátozások, bezárások, akkor pont sikerült még azon a héten elmennem a Decathlonba, és felpróbálnom egyet, és tudtam, hogy nekem a 38-as lesz a nyerő. Ami még nagyon fontos volt, ez a keréknek a mérete, illetve a keréknek az anyaga, mert hogy gumiból van. Ezáltal a tapadása is sokkal jobb, és akkor ugye jönnek a technikai felépítések. Erről is be fogok nektek vágni egy képet, hogy sokkal egyszerűbb legyen, hogy ennek a ennek a görkorcsolyának pontosan milyen technikai jellemzői vannak. Itt láthatjátok, hogy a cipőnek a felépítése a Play Life Soft Boot, a bélése integrált 2 sűrűségű habszivacs, ezt ugye láthattátok a felvételen, hogy pontosan hogyan is néz ki, és ez mit akar valójában. Illetve maga a fűzési rendszer, amiről ugye korábban hablatyoltam nektek, maga ugye a tradicionális, van benne egy mikrocsat, illetve egy sima csat is. Na és akkor itt van a kerékméret, tehát ez a kerék, ez egy 84 mm-es kerék. Szóval a kerék méretet azt is láthattátok, hogy ez a 84 mm, a kerék keménysége pedig a 82A. Hogyha felmentek egyébként, és jobban utána olvastok annak, hogy pontosan milyen görkorcsolya az, amit szeretnétek, akkor itt nagyjából be tudjátok lőni, hogy milyen legyen a keréknek a keménysége, a keréknek a nagysága, és ezek alapján tudjátok ugye belőni, hogy nektek mi az elképzelésetek, és ez az elképzelés melyik kategóriában, melyik technikai jellemzőkkel megvalósítható. Szóval én ezeket a technikai információkat néztem meg, és próbáltam ugye összehasonlítani az én elképzelt görkorcsolyámmal, hogy én ezt ugye majd hol szeretném használni, és ennek tökéletesen megfelelt. Szóval rengeteg variáció van, rengeteg féle, igazából csak idő, pénz. Ez szabad gátat ennek az egésznek. Például a keréknek a keménysége az meghatározza magát a kopásállóságot, illetve a gurulásnak a lehetőségét is. Szóval ezért is nagyon fontos, hogy milyen kemény kereket fogtok választani majd a leendő görkorcsolyátoknak. Nekem egyébként egy közepes keménységű kerekem van, a közepes keménység pedig nem más, mint a 82 és 84A. Ez a legáltalánosabb tartomány egyébként a görkorcsolyáknál, amit ugye utcára szoktak használni, tehát a 82 és 84A közötti. Például, hogyha mondjuk rosszabb az útminőség, vagy hogyha a rázkodást kevésbé bírja a görkorink, akkor nagyon jó az, hogyha ebbe a keménységű kategóriába tartozik a görkorcsolyának a kereke, mert hogy akkor ugye egy kicsit segít ezeken a rezgéseknek a tompintásán. Ezeknek a rezgéseknek a tompításán ez segít. Legalábbis én így értelmeztem ezt az írást, remélem, hogy jól értelmeztem. A kerekeknek a mérete is meghatározza a görkorcsolyázásnak az élményét, illetve az, hogy például milyen gyorsan tudtok majd vele haladni. Hogyha például kisebb kerekű görkorcsolyát választotok, akkor arra készüljetek fel, hogy sokkal stabilabban tudtok majd vele menni, de sokkal kevésbé tudtok majd gyorsan menni vele. Szóval
Én azért szerettem volna azt meghatározni, hogy gyorsan megyek vele, ezért szerettem volna nem kicsi, hanem egy kicsit nagyobb, tehát közepes kerékméretet választani. Mivel tudtam azt, hogy én középméretű kereket szeretnék, ezért tudtam azt, hogy fitness görkocsijám lesz. Ugyanis a legtöbb, illetve szinte a legtöbb fitness görkocsijába közepes méretű kereket szerelnek be. Itt van a másik fontos szempont, ami nem más, mint a görkorcsolyának a keménysége, tehát a görkocsolya kerekének a keménysége is fontos szempont. Szóval nagyjából ennyit szerettem volna elmondani, amiket én fontosnak tartottam. Illetve megkérdeztem az egyik barátomat, és ő is sokat segített abban, hogy milyen görkocsiját válasszak magamnak hosszú távon, illetve hát legalább, hát nem tudom hány évig fogom ezt használni, de azért jó pár évig szeretném ezt használni, amíg szét nem megy. Voltak egyébként még egyéb technikai jellemzők, viszont azokhoz én annyira nem értettem. Nagyjából azért próbáltam átolvasni őket, hogy nyilván a csapágy az nagyon fontos, de egyszerűen már ennyire nem tudtam belemenni. Szóval én ezeket a szempontokat vettem először figyelembe, aztán majd úgyis tapasztalok, és ki fog alakulni, hogy mennyire fogok majd érteni hozzá, remélhetőleg azért jobban, de egyelőre ennyit sikerült így összeszednem, de szerintem én ezzel elégedett vagyok. Szeretném megköszönni a figyelmet, és azt, hogy velem tartottatok, remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha nyomnátok a videóra egy kedvelést, és hogyha még nem lennétek feliratkozva a csatornámra, de szeretnétek csatlakozni a csapathoz, akkor bátran iratkozzatok fel. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, a következő videókban találkozunk, addig is legyetek jók, sziasztok!